Megpróbálom. Én nem tudom. Hogy akarsz lefényképezem téged? Hogy? Hogy 10? Cheese. Akkor mondjál, papa, szeretlek. Igen? Mondja, szeretlek, papa. Mutasd a kezeddel mennyire. Hé. Hát ősötesen ismertem egy Ápa, megvan a fény. És hát így sokat így találkoztam. Mit akarsz visszaragasztani? Ismerkedtünk egymással, történt a színű és más. Mit akarsz ragasztani? Eltelt egy pár év, és úgy gondoltuk, hogy ez fordulunk komolyabbra. És sajnos nem úgy alakult a dolgokat kellett volna, mert neki van egy olyan természet. Ki csinálta ez a kerek? Nem jön be. Ha? Miért? Rögget vajon. Ne tedd szét, amit technika órán csináltatok. Miért akarsz összetépni? Ne idegeskedjék, kislányom, okos legyél, hülyéből van sok. Nagyon jól végződött. Mutasd nekem, hogy összetéped ezt. Díg, dagadoszik. Elit, ne? Nudli asszony. Nudli asszony. Miért hagy béke? Nem akarsz, de én fényképezem téged, ha? Ha? Jó, Edith, ne? Igen. Várja már. Én fényképezem téged. Tudsz nekem énekelni valamit? Ha? Énekelsz nekem pippes lett. Piros lett. Akkor... Nem sok. Úgy volt, hát 2 hét után Mit csinálsz? Hova akarsz menni? Hideg ott, nyitva van az ablak. Mindjárt. El sem menj ennyi. Gyere, kiszedjük a krumplit. Ki van neked ott az ajtónál? Ki van ott? Milyen matrica van ott? Ha? Nézd, mutasd már, milyen matrica. Ez ki ez? Ez ki ez? Hova még többet van az a hangfű? Na hagyja nekem téged fényképezni, együtt van. Mutasd nekem milyen szép vagy, mikor együtt van. Ez a homopipike. A homopipike